Jó, de hát mondjuk nem csak kapcsolgatni akarok, meg kulcsokkal ajtókat nyitogatni, nem valami mást is. Nézzünk egy feladatot. Mi legyen az? Legyen itt mondjuk a kulcs mellett nekem egy régi rádióm. Ha jól emlékszem, itt van. Igen. Ez statikus, akkor csinálok belőle, hogy ne legyen az. Az maradhat, nem érdekes. Nem mozgatható. Tehát teszek neki egy viselkedést. Ezt a viselkedést itt találom meg, ez pedig a task, vagyis feladat. Vannak ilyen szövegek, amiket beírhatunk, és én egy megnevezett tárgyat fogok használni. Tárgynak a neve lesz ez. És hogyha működik a dolog, adunk neki egy hangot. Tegyünk valahol egy akkumulátort. Szintén meg kell állítanunk. Viselkedés lesz. Az eszköz. Kézzel tudjuk felvenni. Neve legyen. És kipróbáljuk. Kell valami hozzá, hogy használd. Hogy fölvegyem. Felvettem. Hogy használjam, és szól a zene. Egy egyszerű példa csak erre. Jó, de ezzel mit kezdjük? Hogy lesz ebből játék? Hát mondjuk úgy, hogy van egy ilyen lehetőség, hogy össze kelljen szedni mondjuk bizonyos dolgokat. Ahhoz, hogy meg tudja nyerni a játékot, hogy ki tudja elvinni egy szintet. Mondjuk legyen egy bármi, teljesen mindegy, hogy micsoda. Ennek adunk egy viselkedést, ami itt található meg elvileg, ha jól emlékszem, méghozzá ez a viselkedés. Na most ennek az a lényege, hogy itt beállítjuk, hogy hány objektumot kelljen összeszednünk ahhoz, hogy megnyerjük a játékot. Mondjuk, hogyha azt állítom be, hogy 5-öt, akkor amikor az 5. Ilyen objektumot felszedjük, nem kell zöld golyónak lenni, nem kell ugyanilyennek lenni mindnek, csak ugye ezt a viselkedést kell neki adni. Ugyanezt a számot kell adni neki, hogy a felirat mennyi ideig látszódjon,
Most ezt nem tudom, hogy másodpercbe vagy ezred másodpercbe adja meg. Én szerintem ezred másodpercbe. Tud valami időbónuszt adni, nem foglalkozom most vele ezekkel se. Viszont van egy ilyen itt. Ez a User Global Affected. Ide, ha beírunk egy változót, annak fogja az értékét növelni. Elvileg. Talán egyel, ha beírom. Valószínűleg igen, mert ez a büntetés, ez meg pluszt ad, hogyha ide mondjuk beírok valamit. Mondjuk legyen ez. Viszont, hogy ezt lássuk is, valamit kell hozzá csinálni. Igen, elmentem. Belépek a játék képernyőjébe, és ennek az értéke 0. Ide beírjuk, hogy a my objektünknek az értéke 0. Ide beírom, hogy na, erre kíváncsi leszek, hogy ez működik-e. Visszajövünk ide. Meg is kipróbálom. Ugye ott a golyász, ott megjelenik fönn a felirata, amit beírtam, és az, hogy az érték ennek 0. Fölvettem, és megnövelte egyel a számát. Tehát, ha ide visszajövök, és ide azt írom be, hogy illetve utána írok egy ilyet, ezt is elviszem ide, akkor meg lehet ezt csinálni. Kilépek, visszamegyünk ide, és ha elindítom a játékot, ugye azt mondja, hogy kell nekem összesen 5, fölvettem és már egy megvan belőle. Akkor próbáljuk ki azt, hogy egy másik helyiségbe is teszek. Nem menjünk ilyen messzire. Egy ilyen golyót. Nem is. Mert ugye lehet, rakhatok ki egy golyót, és akkor kezdhetem előről az egészet. De nem muszáj nekem ezt csinálni, mert ha én ahhoz a módszerhez folyamodok, hogy rá kattintok erre, és ezt a golyót rakom le, akkor ugyanaz a viselkedés fog benne maradni. Nem kell újraírnom a dolgokat. Akkor végig is játszom mind az 5-öt. Még egy. Még egy. Még egy.
Vettem egyet. Még egyet. Még egyet. Még egyet. És játék kompletted. Azt írta ki.